Először is egy kérdéssel kezdeném hozzátok, hiszen ti hirdettétek meg ezt a fórumot. Én valamelyikőtöknek, talán az Attilának a megosztásába beletettem azt, hogy én kutyakötelességemnek érezném a helyetekbe, hogy meghívjuk a polgármestert, meg az összes képviselőt. Ez megtörtént-e? Ez hiba. Az én véleményem szerint. Ugyanis a múltkori ugyanilyen fórumon azt mondták, teljesen jogosan, meg se lettek hívva. Bármint fonyódi polgárok ugyanúgy joguk van eljönni, de én ezt azért tettem oda, hogy igenis meg kellene hívni, mert akkor nem lett volna kibújás, hogy basszus, meg se hívtatok. Tehát ez az első számú dolog. Kutya kötelessége lenne az összesnek itt ülni, rajtatok kívül, bocsánat. Ez az én véleményem, jó? A következő pedig az, hogy szépen sorba megyek, ahogy jegyzeteltem az elmondottak alapján, hogy Attila azt mondta, hogy kudarcnak éled meg, hogy még nem sikerült azt a részt elintézni. Hát az első, a kerítésnél, hogy az nem sikerült. Hát tudjuk, a Barnabás ígérni tud. Nekem mindjárt fogom mondani, hogy mi mindent ígért meg, és fél éve nem csinált semmit benne, holott 3 telefonnal el lehetne intézni a dolgokat. Majd mindjárt mondom a dolgaimat. Jó? Tehát ez egy fontos. A stranddal kapcsolatban én a régi városi stranddal, Tunginak szoktuk becézni néha. Ott nem csak a fűnyírást kell megoldani, hanem ott meg kellene csinálni a földdel való feltöltést, a szépen megcsinált, leburkolt vízközeli járdán, vagy nevezzük annak, és azon kívül, hogyha földdel fel van töltve, oda fákat kellene ültetni. Tehát fontos lenne a faültetés, ez már a múltkor is téma volt, és talán ez nem egy új keletű dolog. Erre áldozni kellene, mert annak a fának, hogy ha és amennyiben, ez a te témád, oké, semmi gond. Csak majd szeretnek reflektálni. Jó, oké. Elmondom, és utána lehet, jó, hogyha szabad kérnem. Persze, lehet. Az egészet. Ez egy fontos dolog. A Turinform irodával én a magam részéről meg többekkel beszéltünk már, hogy annak valóban ott lenne a hely, ahol volt. Az a mendabonda járta a városba, hogy eladták, de aztán ezek szerint mégse, úgy tűnik. Nekem a Attilának a dolgaihoz nincs hozzáfűzni valóm tovább. A parkolással kapcsolatban... Nem. Elmondom, vagy jegyzeteljen ő is. Bocsánat, én kérek elnézést, mert akkor kizökkenek a buliból. A parkolással kapcsolatban nekem nagyon fontos lenne, hogy mielőbb legyen döntés a fonyódiak 1 órás parkolási ingyenességéről. Téma volt ugye a Hunyadi utca, ott volt az iskola mellett, a gimi mellett az a zárt parkoló, ma éppen 2-szer is jártam arra, mind a 2-szer nyitva volt. Mi történt, amikor ingyenes volt? Jöttek a diákok, beparkoltak, mert egy csomó diák kocsival jár, és már nem lehetett megállni se ide, se oda, úgyhogy ez fontos lenne minél hamarabb megoldani. Az átvilágításnak én a magam részéről örülök, mert igazából enélkül nem működik, hogyha a múltat valamilyen szinten mindig előre kell nézni, véleményem szerint, de azért a múltat fel kell tárni, hogy hol mentek el sok-sok pénzek a fonyódi büdzséből. Bocsánat. Ami még fontos, és nekem egy javaslatom van a kulturális fejlődéshez, hát lehet, hogy csak én vagyok az egyetlen ilyen fiatal, aki még emlékszik a koktélhajók időszakára, és azért a Balatont megjárták ezek a kompok. Lehet, hogy a Bahart is partner lenne ezzel, indítana egy koktélhajót, némi belépővel, ott fogyasztás, stb. Tehát és akkor a fiataloknak lenne egy kulturált szórakozása, vagy a kevésbé fiataloknak is. Én legalábbis partner lennék ebben. És hogyha a hétvégeken, a szezonról beszélek jellemző módon, a hétvégeken működik, akkor a Bahart így lehetne sűríteni. Akár 3-szor, akár 4-szer is. Ha ennek híre megy, higgyétek el, hogy egy jó buliért bárhonnan eljönnek. Tehát ez fontos lenne. Igen, hát ilyen koktélhajóra, igen, diszkóhajóra. Ami este indul, mondjuk, nem tudom, 8, fél 9-kor vagy 9-kor, tök mindegy, 2 órát kint van a vizen, buli. DJ Hawaii napszemüveg működik. A várhegyi padok örökbefogadásával megint visszautolok, erről már én beszéltem a Barnabásnak 2 alkalommal, és egyrészt a Zöldkertben, utána én kértem tőle egy fogadóórát, mert hogy fogadóórája nincs, csak kérni kell. Ezt én megtettem, és kaptam is durván egy 3-4 hét múlva már egy időpontot, és egy 1,5 órát elraboltam az idejéből, és elmondtam az én gondjaimat, többek között ezekről a várhegyi padokról.
De most nem tudom, hogy ez a várhegyi erdő, ez most a Fonyódé, vagy nem Fonyódé, mert hallottam olyat, hogy a Sefagé, fogalmam nincs, ennek utána kell nézni, ezt ti tudjátok, de ha a miénk, idézőjelben Fonyódé, akkor nem csak, hogy a padok rossz állapotban vannak, a turista útbaigazító tábláktól kezdve a szemetesek, ami jó lenne, ha ott lenne, az szintén ilyen javítani való, fontos lenne. Fonyód honlapjához, Babi említette, hogy hát én azt mondtam a Barnabásnak, mert én is ezt elmondtam már neki, hogy ez kritikán aluli. Nem, hogy rossz, itt nem lehet megtalálni semmit, az, hogy egy csomó dolog esetleg el van dugva, stb., de pontosan az ő fogadója, bocsánat, a ti fogadórátokat is, meg az övét is, ennek ki kéne tenni. Nem kéne kitalálni ám új honlapot, valamelyik másik települését kellene megnézni, simán lekoppintható. Ötlet, ragyogó, működik, tehát ezzel nincsen gond. Az, hogy az információ nem áramlik, ezt ugye vettük alapot. Én amikor a Barnabáshoz kértem a fogadó órára időpontot, akkor oda mentem a recepcióhoz, és mondtam a hölgynek, hogy a Barnabáshoz szeretnék időpontot kérni. Azt mondja nekem, bocsánat, azért mondom el, mert nagyon érdekes a dolog, hogy a polgármester úr. Igen, mondom, a Barnabás. A polgármester úr, mondom, drága hölgyem, önnek a polgármester úr, nekem meg Barnabás, mert érdekes módon, amióta én 5 éve itt lakom ebbe a városba, mindenki tudta korábban, hogy ki az a Barnabás. Igaz, hogy akkor nem polgármester volt, hanem a polgármester, tehát ilyen apróság. Kaptam időpontot, és ott egy csomó dolgot elmondtam, és nekem nagyon fájó pontom, és érint mindannyiótokat szerintem, és az többieket is főként, hogy ha már turisztikai város vagyunk, akkor igenis vigyázzunk a környezetünkre. Nekem nagyon fontos, és ez a szívügyem, és nem akartam soha csúnya kifejezéseket használni, de egy-két helyen úgy parkolnak autók, ahol baleset és életveszélyes. Én már a rendőrséggel is korábban felvettem a kapcsolatot, itt nem intéződött, mentem oda. Most a Barnabásnak ugyanezt elmondtam, hogy az, hogy mondok rá példákat, a főutca teljes vonalába a járdán parkolnak az autók. Kérem szépen, a Kressz szerint tilos a járdán parkolni. Kivétel, ha. Sőt, a járdát közlekedésre se szabad használni, csak a kibejárásra, a kapubejárónál. Ez fontos. Zöld területen parkolnak autók. Ki van taposva, nem egy helyen, sok helyen a zöld, a fű. Barnabás említette, hogy az idősek napközi otthonánál, ott a főutcában kinyitották a kerítést, oké. Na de 2 autó, jó esetben 3 benn van, a többi kint áll, és ugyanúgy a zöld területen meg a járdán. Ha nekem kisgyerekem lenne, és én babakocsival közlekednék, hát bizistok már léptem volna. Így még csak kérek. És ami fontos, hogy én felajánlottam a Barnabásnak is, hogy én sikerdíjért elvállalom a közterületfelügyelői feladatokat. Ugyan nincs közterületfelügyelői vizsgám, de én azt gondolom, hogy van némi jogi hátterem arra, hogy ezt megmerjem csinálni. Ki lehet tacepaozni, hogy mi a jogom, mi a feladatom, csak sikerdíjért. Nem kérek fizetést, nem kérek semmit, de én büntethessek. Garantáltan rend lesz 1 hónapon belül, és az Attila kérdezte, hogy mennyit szeretnél keresni, mondtam, hogy 1 millió forintot. Figyelem, ez a városnak egy 8-at biztos jelentene. Tehát én ezt mondom erre, és igazából nincs itt, ki kell tacepaozni, hogy kérem szépen, járdán való parkolást szüntessük meg, a zöld területen való parkolást szüntessük meg, a Balaton Hotelnek a tőszomszédságában a rendőrség közötti telephelyet, uram, bocsá, az az ICC, vagy milyen cég, vagy ki, az a 2 Mercedes, meg a másik 3 sárga szíves autó, vagy piros szíves sárga alapon autó, telephely. Mondtam a Barnabásnak, Barnabás, ha nem tudsz, vagy nem akarsz intézni, akkor megyek a rendőrségre. Ugye új kapitány van. Hát ha ő se akar és nem tud, akkor megyek tovább, rendőrségen belül, és megyek a NAV-hoz. Ezt én garantálom, én ezt be is jelentem most. Én leszek az, tehát lehet majd utána szidni engem, aki ezt meg fogja tenni, ez a 25-ös projektem. És ezt én be fogom hajtani, bocsánat, rajtatok a városon, hogy ne parkoljunk már a zöld területen. Ha már áldozunk egy babérmegyre, meg egyebekre,
a fákra, akkor próbáljuk már meg a már meglévő zöld területet is megóvni mindenképpen. Nekem ennyi lett volna, és köszönöm szépen. Köszönöm szépen a kérdéseket. Az elsőre arra, hogy miért nem hívtuk meg a többi képviselőt, hiszen ugye mindenkinek vannak fogadóórái, ez nem úgy zajlik le, hogy ők meghívnak minket, és akkor mi elmegyünk. Egyébként mi már nem vagyunk a helyi összefogás egyesületnek a tagjai, mi kiléptünk, nem tudom, hogy tudtok-e róla, vagy tudnak-e róla. Én nem gondolom. Én fordított esetben én elmennék egy ilyen fogadóórára. Én úgy gondolom, hogyha még csak mint kívülállóként részt veszek egy ilyen rendezvényen, biztos, hogy valamit hazaviszek, valamit tanulok. Aki ezzel a lehetőséggel nem akar élni, én nem fogom erőltetni. Faültetéssel kapcsolatban kaptam egy nagyszerű felajánlást egy erdész ismerősömtől, ahol nem kevesebb, mint 400-450 darab törökmogyorót ajánlott fel a városnak, amit sikerült is Árok László képviselővel megnéznünk, és megegyeztünk ezzel az erdésszel, hogy bizony jövő októberben addig helyet keresünk neki, és polgári összefogás keretein belül el fogjuk ültetni ezeket a török mogyorókat. Lehet ötletelni, lehet gondolkodni, ez egy rugalmas, viszonylag nem nagyra növő fa, és jelenleg 3-4 méteresek, úgyhogy telepítés porondon van mindenféleképpen. Tungsram strand, az ilyen feltöltés, tehát pont ez az én problémám, hogy ilyenkor erről lehet beszélni, de nem most van ennek az ideje, hanem októberben, novemberben, decemberben nincsenek már olyan fagyok. Nagyon sok munkát meg lehetne csinálni sokkal korábban, mint az utolsó pillanatban fogni a fejünket, kapkodni, csúszni, temető, strandok, festések, ezt mind sokkal hamarabbra lehetne ütemezni, abban az esetben, ha lenne ütemterv, de nincs ütemterv. De jó gondolat. Egyébként térjünk vissza rá. Én egyébként úgy gondolom, hogy aki aktuálisan üzemelteti a strandot, írná az észrevételeit, hogy ezt kellene megcsinálni, azt kellene megcsinálni, közös bejárás nem most, hanem már szeptember-októberben, hogy ezeket meg kell oldani minél hamarabb. Én így gondolom, hogy így akkor fel tudnánk készülni rendesen a nyárra, és nem az utolsó pillanatban össze-vissza kapkodnánk. Igen, az, hogy Fonyódnak nincs egy normális imázsfilmje, én kettőt is szeretnék. Egyik, amelyik a téli turizmust mutatná be, amire én úgy gondolom, hogy azt nagyon ráférne egy erősítés. Vannak rendezvényeink, itt a kultúrközpontban nagyon jó úton vagyunk, de látom, hogy van igény, ki kell szélesíteni a turizmus, de az, hogy nincs egy bemutató film, van egy nagyon jó kajakkenű központunk, nagyon jó felszerelt hajókkal, csónakokkal, sárkányhajóval, kajakkal, kenúval, tulajdonképpen nem tudjuk eladni a termékünket, amink van, pedig sok mindenünk van, de még sincs szakember, aki el tudja ezt adni. Ezen mindenféleképpen változtatni kellene, egyébként egyetértek. Hát én ehhez a 3 dologhoz szerettem volna hozzászólni, és akkor októberben közösen faültetést, azt szeretném, hogyha, de gondolom, hogy számíthatok rátok természetesen. Köszönöm szépen a kérdéseket. Közterület felügyelettel kapcsolatosan úgy tudom, nem tudom, úgy az egyik, ketten vannak, és az egyik fő elment katonának, és most lett pályázat kiírva. Én javasoltam a Barnának, hogy ne egy embert vegyünk föl, hanem legalább 2. Úgy láttam, hogy a pályázat az kikerült, nem tudom, hogy hányan pályáztak rá. Ezzel kapcsolatosan igen, jogos a felvetés, mert tényleg mindenki zöld területen parkol, járdán parkol, rengeteg bírságot be lehetne szedni a városnak, és ha a jegyző állapítja meg, szabja ki a bírságot, akkor még itt is marad a városban, nem kell leadnunk felét. Ez nagyon jó. Erre nekem van egy ötletem, egy elképzelésem, hogy lehet, hogy Fonyódon létre kéne hozni, mint ahogy te is mondtad, hogy profitot is termelne, én úgy gondolom, és
érdekelté és tenni a dolgozókat. Egy ilyen városi rendészetet, ha létrehoznánk, benne lenne a közterületfelügyelet, benne lenne a piac, lenne benne... Tessék? És így van, és akkor ők szépen tennék a dolgukat, pénzt hoznának, bírságolnának, és szinte önfenntartóként lehetne, és lehet, hogy rend lenne a városba. Tehát ez abszolút, én úgy gondolom, hogy egy jó ötlet lenne. Igen, Turinform iroda, én többször Attila is kérte, testületén is, én is kértem megbeszélésen, amikor együtt volt a testület, hogy a Turinform iroda költözön vissza a dísztérre, ahol a helye van, mert mindenki ott keresi. Először azt mondták, hogy jó, elgondolkodnak rajta, most utoljára azt mondta Barna, hogy nem látja jó ötletnek, jó helyen van itt, ahol van. Én mondtam neki, nem, szerintem költözön vissza, ott van neki igazán a helye, legalább akkor szezonban, mit tudom, júni 15-től augusztus 31-ig, akkor legyen ott a dísztéren, aztán téli szezonban meg költözön vissza, tehát én ezt tartom jó ötletnek. Nem tudom, hogy ebből lesz majd előrelépés, javasoltuk, tehát volt erre javaslat. Koktélhajó, diszkóhajó. Én úgy tudom, hogy van diszkóhajó, tehát nyári szezonban szokott lenni, nem tudom, Attila, nem tudom, ti ott lenti vállalkozók, van, még most tavaly is volt szerintem, ugye? Szombat vagy csütörtök? Van ilyen hétközben is, meg hétvégén is van, ha jól tudom. Úgyhogy van. A parkolás, igen, hát a parkolás, mint ahogy mondtam, katasztrófa lett, így van, a legtöbb diák már autóval jár, és beállnak, jogosan állnak, mert ingyenessé lett téve, tehát jogos csak így van, mondom, pont a Fonyódi nem tud parkolni. Így van. Most ezt belátták, és most júni 1-től így van, és ugye jövő héten lesz a testületi ülésünk, és javasolni fogom én is, hogy a fonyódiaknak az 1 óra ingyenesség legyen meg, és ragaszkodni is fogok hozzá. Tehát remélem a testület mellé fog állni, és pozitív döntés fog születni. Így van, zónákat kellene kialakítani, tehát várjuk a koncepciót, már elvileg lesz, még nem kaptuk meg a testületi anyagot, de lesz benne egy parkolási koncepció, meglátjuk, hogy mit fog majd tartalmazni. Nem tudom, mi volt még, most nem írtam föl magamnak. A Várhegyi padok, igen, én úgy gondolom, hogy egy nagyon jó kezdeményezésnek indult, ezt lehet folytatni. Az, hogy nem tudom, szerintem a SEFAG-hoz tartozik, de úgy gondolom, hogy ezek a padok, stb. A SEFAG szerintem maga a természettel, a fákkal foglalkozik, meg maga a területtel. Szerintem az a város, meg szerintem nem hiszem, hogy problémát csinálnak belőle, hogyha felújítják, és akkor nyilván ezt lehetne tovább vinni. Így van, tovább gondolni az egész történetet. Ez is egy civil kezdeményezés, ez a Dorogi Gabinak a kezdeményezése, meg a György Petinek. Úgyhogy én ezt abszolút támogatom. És valami elindult. Tehát én hiszek az ilyen civil összefogásokban, mert ha tényleg, ha mindenki beletesz egy kicsit, akkor valószínűleg magáénak érzi, és akkor későbbiekben, hogy vigyázni is tud rá. A felelősséggel tartozik. Még egy gondolatot, ha megengedtek, akkor elmondanék a Turinform irodával kapcsolatban, hogy itt volt a május 1-i 4 napos ünnep, és akkor itt a műfázon kint volt, hogy mind a 4 nap alatt zárva lesz. Tehát, hogyha arról beszélünk, hogy szélesítsük ki a turisztikai szezont, akkor azt így nem lehet, hogy a turisztikai információs központ az zárva van. Tehát akkor ne csak beszéljünk róla, hanem akkor tegyünk ellene.